Na, hölgyeim és uraim, ez itt az én kiseseim Igor. Most fogadtunk, hogy ez itten az uborkás ecet, vagy mi a fene, és kiöntöttem a pohárba. 100 dináré megissza, úgy, hogy 3 próbálkozása van. Na, próbálhatod el, Igor. 100 dinárt kapsz, hogyha megiszod. Ne adjál hányd magad. De ne nevetes. Nem nevetlek. Egy. Kettő. És még egy nagyon kicsi van. Svaka ti čast, brate! Itt a 100 dinár, bravo! Bravo! Pasta gyerek vagy, bravo, bravo! Na és mit mondasz, mi álmod? Hát nem jó. Nem jó. Megérte 100 dinárét? Meg? Jó, akkor ciao. Ciao.